Módosulnak a budapesti tömegközlekedés viteldíjai 2013. január 1-től. A vonaljegy 320-ról 350 forintra nő, ezáltal drágul a 10-es gyűjtőjegy is. Bevezetik a felsőoktatási bérletet, ám ennek az ára az előzetes bejelentéshez képest nem tér el a diákbérlet árától. Mindenképpen szükségem van a bérletemre, de ezek majd megvenni. A 40 éves buszokra most miért fizessek annyit, mint mondjuk a Nagy-Britanniában, Németországban, a vadonatújban Ahogy az interjú alany is rámutatott, a probléma az, hogy az áremeléssel nem arányos a színvonal növekedése. Bár forgalomba helyezték a 2-es metró vonalán az új szerelvényeket, a 3-as metró lassan életveszélyessé válik szakemberek elmondása szerint. Érthető döntés szerintem. Viszont nincs összehasonlítási alapon, mert egyéb világvárosokban nem tudom, hogy mennyivel kerülnek a bérletek. Tehát januártól emelkednek az árak, viszont a fejlesztések még váratnak magukra. A budapesti közlekedés egyre kékebb, egyre savanyúbb, de a miénk. A híradót tudósította Lép Fanni. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak.